Sziasztok! Ez a videó most nem autóversenyről fog szólni, hanem csak autókázásról, viszont nem akárhol. Albi már évek óta rágja a fülem, hogy menjek a Nordschleifére. Ő az utóbbi években rendszeresen kijár, nagyon tetszik neki. Én csak szimulátorból ismerem a pályát, de onnan elég jól. Amikor elkezdtem szimulátorozni, nem szerettem ezt a pályát, mert nagyon nehéz és hosszú, és sok idő lenne megtanulni. Viszont rendre feltűnt ez a pálya több bajnokságban is, így idővel úgy döntöttem, hogy megtanulom rendesen. Utóbbi pár évben már igen jó eredményeket értem el rajta. Szóval Albi addig nyaggatott, amíg végül beadtam a derekam, és május végén 3 napra kimentem. Az első nap pünkösd hétfőre esett, egész nap nyitva volt a pálya. Úgy voltam vele, hogy először beülök valaki mellé, meglássam milyen az egész élőben, illetve mekkora a forgalom, mennyire kell figyelni a másikokat, ugyanis elég sok videót lehet látni a YouTube-on, ahol elég necces szituációk alakulnak az autósok között, és akár még törik is az autókat. Szóval Albi vitt egy kört, és úgy láttam, hogy nem vészes a helyzet, úgyhogy mentem én is még aznap. Budapestről a Nordschleife 12 óra autóútra van, úgyhogy nem érdemes egy napra jönni, mi 3 napot voltunk összesen. Ez a kör, amit pedig most mutatok, ez a 3. napon történt. A kör végén pedig majd mesélek az egészről.
látjátok, volt forgalom, nem lehetett tiszta kört menni, de ez szinte mindig ilyen. Történnek kisebb balesetek, ilyenkor sárga zászló van, nem lehet előzni és 50 km/h maximum megengedett sebesség. Nagyobb incidens esetén piros zászlóval leállítják az egészet és lezárják a pályát a javítás idejére. Sok országból jönnek ide az emberek, sokfélék, van aki előzékeny, de van olyan is, akinek fáj és sérti az egóját, ha megelőzik. Volt, hogy beértem egy erősebb autót a kanyarban, és mikor jött az egyenes, akkor el tudott menni természetesen. Majd mikor ismét utolértem a kanyarban, és amikor már kb. A lökhállítóján vagyok, csak akkor igen kelletlenül elenged. Amint láttátok, itt is volt egy BMW-s, akit már elkezdtem előzni, és akkor teszi ki balra az indexet, mondván, hogy ő most engem nem akarna elengedni. Pedig azon a részen ketten is vígan mehetünk volna akár 100 métereken keresztül egymás mellett, mert van hely. Na akkor ott nekem is eldurrant az agyam. De összességében nagyon nagy élmény. Csak mikor Albi vitt első alkalommal egy kört, már akkor mondtam neki, hogy ha egy métert nem megyek, már akkor megérte ez nekem, mert magának a pályának a karakterisztikája az, hogy ennyire jó minőségű az aszfalt, jól tapad, alig eszi a gumit, van persze egyenetlen rész benne bőven, de ami ritmusa van ennek a pályának, a fölfelé-lefelé emelkedés, lejtés az valami fantasztikus. Szóval aki szereti az ilyen típusú autózást és megteheti, annak mindenképpen ajánlom, hogy jöjjön el ide. Viszont arra figyelni kell, hogy az autó jó állapotban legyen. Ha valakit érdekel, nekem egy 2011-es Porsche Cayman S-en van 320 lóerővel, viszont ennek is kicsit sok volt ez így. Az autó nekem teljesen gyári. Nagyon meleg volt, amikor ott voltunk, 30 fokos levegő, az első kör elején már megolvadt a bal hátsó fékbetét kopásjelző, de ez csak a szokásos, mert eddig minden versenypályán ez történt, viszont a fékpedál a táv harmadánál már felpuhult. Onnantól arra is vigyáznom kellett. Minden kör után mentem ki a környező utakra egy kb. 10 km-es hűtőkört. Illetve amint látjátok, hiába volt nekem az állítható futómű bekeményítve, így is elég himbálózó volt néha, illetve a leszorító erő is kb. Semmi, a gyári kerékdőrésről pedig ne is beszéljünk. Ha valaki úgy dönt, hogy eljönne, én azt javaslom, hogy sok belső kamerás videót nézzen meg, tanulja meg a pályát, és ha teheti, szimulátoron is menjen minél többet. Ne úgy jöjjön valaki fel a pályára, hogy nem tudja, hogy melyik kanyar fog következni. Érdekes, hogy a legtöbb pálya elhagyás nem is a nagyon gyors vagy nehéz részeken történik, hanem van egy viszonylag lassú balos, amit nem lehet belátni, és sokan a pályaismeret hiánya miatt nem lassítanak be oda eléggé, és mennek ki a fűre. Ezek a felvételek mind ott készülnek, csak különböző kameraállásokból. Arra a kérdésre pedig, hogy a szimulátor mennyire adja vissza az egészet, csak azt tudom mondani, hogy mivel a szimulátorok többségében lézerszkennelt pályákról van szó, a pálya maga egy az egyben pontosan ugyanaz. Az autó fizikája, hogy hogyan viselkedik rajta, az nyilván már a platformtól függ. Én személy szerint a Racehumhoz tudom hasonlítani, mivel ott megyek rajta 99%-ban. Itt sajnos nincsen utcai verzió az autóból, csak GT4-es verzió, ami erősebb, nagyobb leszorító erővel rendelkezik, viszont maga az autó vezetése nagyon hasonló. Mutatok egy kanyart, ami jobbra felfelé ível, és a kanyar végén egy kicsit elkönnyül az autó hátulja, ezért szükséges egy minimális ellenkormányzás, ami pontosan olyan van a szimulátorban, mint a valóságban, ha megnézitek a baloldali fal végénél. Majd jön egy bal oldalt az oszlop, jobb oldalt a rács mögött a telefon, egy az egyben ugyanaz.